A mai biztonsági zónában a Sira-Javazsunti Harcművészeti Iskola mutatkozik be. Annyi a érdekessége ennek a harcművészeti stílusnak, hogy ez Indiából származik, és csak Magyarországon van. Tehát Indiából átkerült ide a tradíciók, hagyományoknak az őrzése, és én 14 éves koromban ismerkedtem meg ezzel a stílussal. Ez egy komplett stílus, tehát se nem támad, se nem védekező. Tehát az ennyi, hogy összhangba kell lenni a támadásnak, a védekezésnek a stíluson belül. Tehát így nincs külön, hogy támadó, védekező, megtalálható mind a kettő. Kivédjük a támadást, visszatámadunk, általában nem ez a jellemző. Nem kifejezetten csak kivédünk valamit, hanem ha kivédünk, egy kontroll, és akkor vissza egy támadás, egy akció, ez jellemző inkább. Mindenképpen nevezném önvédelmi stílusnak is, hogyha egy kicsit a mai korra vetítenénk le a gyakorlatokat, ugyanis azáltal, hogy valaki gyakorolja ezt a stílust, kifejezetten egy önvédelmi mechanizmust is beépít a ösztönében. Várkonyi Tamás beszélt az edzéseik felépítéséről is. Hát az elején ugye bejövünk, ilyen tradicionális köszönés van ugye a mester felé, egymás felé a tanítványok, és utána ugye elkezdünk egy általános ilyen bemelegítő gyakorlatok, azok ilyen jó, kicsit jóga jellegű, álló jóga jellegű gyakorlatok, ászanák, aztán ilyen dinamikusabb jellegű gyakorlatok, láblendítések, rúgás gyakorlatok, rúgás ütés gyakorlatok kombinációja, aztán utána gyakoroljuk külön a technikákat ugye egyénileg végezve, majd ezt követően párokba állunk, és a párokban ugye mindenféle ütés-védés elleni kombinációkat, földreviteleket, rúgás gyakorlatokat, támadás elleni védekezéseket, éppen mi az adott napnak a témája. Rengeteg eszközös gyakorlataink vannak, például egyik, ami a kezemben van, ez a marmabot, ezek ilyen pontokra gyakorlunk vele, de egyébként ezt helyettesítheti akár egy rövid pengéskés is, de gyakorlásként mindenképpen egy ilyen bottal kezdjük a gyakorlatokat. Vannak rövid pengénk, hosszú pengénk, egykezes, kétkezes gyakorlatokat szoktunk a fegyverekkel végezni, illetve a hosszú bot és rövid bot technikákat is szoktunk a gyakorlatotásokon végezni. A Sira-Javazsunti edzéseken gyakran előkerülnek tradicionális indiai eszközök is. Eszköz, és ez jellemzően indiai hagyományokból ered. Legfőképpen az indiai birkozó iskolák használják, de a gadának külön iskolái is vannak, amiben az a lényeg, hogy az eszköz súlya egyre növekszik, és ezt a bizonyos nagyobb súlyú eszközt ki és hányszor tudja adott módon megpörgetni, megforgatni. És ebből csinálnak bajnokságokat Indiában. Amúgy mellesleg ennek több változata is létezik, és egyes harcművészetek, indiai harcművészetek gyakorlatozásaiba be van építve. Valamint Indonéziában is használja a pentyacilat. Ez egy kukrikés, amit Indiában, Nepálban szoktak főleg használni. Egy pengés, két pengés változata is van, amit az előbb bemutattam, formagyakorlat. Ez egy pengés formagyakorlatnak a két pengés változata volt. Ezekre jellemző igazából, hogy a rövid, gyors támadások, védekezések, vágások, úgyhogy ez nagyon gyors mozdulatokat és meghatározott technikákat igényel. Természetesen kezdőktől nem várjuk el, hogy éles pengével gyakoroljanak, hanem mindenképpen először vannak erre a célra speciális fából készített fa kések méretre vágva, úgyhogy azokon nagyon jól tudunk gyakorolni.
illetve nem formagyakorlat feltétlenül, amivel kezdünk, hanem vannak ezek az alap vegyedések, döfések, ellentámadások, 1-2-3-4 mozdulat, és aztán ebből majd szépen kialakítjuk a gyakorlatsort. Ez egy kötött gyakorlat, formagyakorlat volt, amit láthattatok az előbb. Haladóbb szinten természetesen megfelelő technikai bázis meglétével lehetőség nyílik arra, hogy mindenki a saját gyakorlatát összeállítsa, tehát van egy olyan része az egésznek, hogy már meglévő technikákból a gyakorlatozó otthon kvázi összeállít magának egy gyakorlatsort, de az természetesen egy magasabb szintű tudást feltételez. A meditáció ugyancsak fontos részét képezi az edzéseknek. Pihenteti a szellemet, megnyugtatja a gyakorlatozó idegrendszerét, tehát a napi rutin stresszből is kiveszi. Nehéz edzések végén megnyugtató lakhat az egész szervezetre, a lelkére, és mi általában a mantra meditációt szoktuk használni, az om mantra meditációt a gyakorlatozások alkalmában. Ez egy egyszerű gyakorlat, hogy egy bizonyos szukászana ülésben kell elhelyezkedni, és csukott szemmel, lassan beszívva a levegőt az orron keresztül, és lassan fújja ki, és miközben fújja ki a levegőt, az aum mantra hangot zengeti, lehetőleg minél lassabban jöjjön ki a levegő, minél tovább zengesse a hangot, és akkor elhalt a hang, kezdi előről. És ezt az egész csoport csinálja, akkor ez az indiai hagyomány szerint is megnyugtató lakhat a szervezetre, az idegrendszerre is, az elmére is. Tehát maga a mantra, az om mantra. A Shiraiya Zsonti Harcművészeti Iskola meditációval összekötött edzéseit ki lehet próbálni a Ferencvárosi Küzdősportcentrumban.